Sziasztok, Márk vagyok, és egy szellem. Valaki van itt, szellem. Nézzétek már meg. Várja. Hallottátok? Na. Na, akkor várja. Megkapcsoljuk a gépet. Jó van. Na, addig is. Nem tudom, mit csináljak, amíg ez a zörög, nem tudom zörög. Várjál. 5.1. Ja. Van ilyen 5. Oké, ha? 5 és 6. De megjöttem. De jó. Na. Nem lehet látni is. Mindegy, de... Most elég nem indul el. Akkor lehet annyi. Na. Akkor várjál. Facebook titkos. Nem akarom mutatni, de videót akarok mutatni, de legyen. Mutatja, hát, de jó. Hát, most ne nézzétek. Látjátok? Így eltakarom. Na, aki is van League of Legends-et, az, hát majd abban fogok játszani. Nincs már ő. Ez egy kicsit messziről. Egy filmet néz. Na, indulj már el. Na. Ja, van annyira nem érdekes, de jó van. Jó lenne itt teljes képernyőbe rakni. Nem tudom most mi legyen. Na. Nem biztos, hogy elvált. Na várjunk. Mi ennek a titásnak a játék neve? Várjátok. Várjátok. De mondom. De. Áj.
Úgy. Na mindjárt megvan. De ez nem is az. Szaladt. De. Szaladt. Már nem tudom, mit szaladt. Na. Itt van a játék. Hát most demóval fogok játszani. Demo játék. De el van már. Letöltöttem. Ja nem, bocs. Akkor nem. Ez nem az. Mi legyen? Most játék gondolkozok, csak nem tudom, mi legyen. Na. Egy kis jó játékot játszok, ha jól tudom, de ez nem az. Jó lenne. De várjunk. Google. Ne szórakozz. Mondom, ne szórakozz. Rex. Az a neve. Na, egyébként már játszottam ember játékkal, ki is vittem. Véres, de nem volt. Jó játék, de néha föl idegesít. Mi ez a reklám? Fúj! Nem szeretem a reklámokat. Na végre valahára. Na itt vágás lesz. Na itt is vegyük vágás után, akkor kezdjük is a játékot. De continue, nem? Nem, lehet, hogy az egészet abban végigítem. Várjatok. Egyébként most nem tudok játszani. Ne szívas. Ja? Vatta. Rosszul kezdtem. Ne. Bocsánat, akad a játék, de... Ugorj! Azt figyeljétek! Ugorj! Ne. No. Oké, kész. Francokat. Franc komplettát. Hát ehhez mi? Nekem most újból. De ilyen checkpointoltam itt. Ez milyen csalás van? Ne. Most ugorj. És jó magasat. És most így. Azt a... Ne. Ezt figyeljétek. Hát csát. Oké. Nem szóltam. Nem vagyok pró. Úgy látszik. Vagy de. Hát az mi? Tisztán hülye ez a játék. Hát ami a készítő, de.
Nagy kis vágás lesz, mindjárt. Nagy kis vágás lesz. Na itt is egy vágás után megcsináltam. Nem lehet itt hackelni. Na, fordulj már. Over. Most akadályba. Ne szórakozzon. No. Itt egy lány akar lenni, vagy várjunk. Nem. Csak itt lehet úszni, de jó. Na, akkor más fogunk játszani. Nem fogja megírni. Világ. Google. Ez mindig mutatja. Nézzétek már. Németek nyertek. Legtöbb gól. Na. Arra. Nem tudom mi. Második szakasz. Ott. Németek nyertek. Mário Götze rúgta a gólt. 113. percben. Tabella. Mária. 2 Jackson Martinez. Oscar 2 James Rodriguez többen 6-ot rúgottak. De ez mi? Costa Rica? Nem tudom. Csapatok. Jó. Kolumbia, bocsánat. Megkeziség. A második szakasz. Mert kiverték Brazílt 7-1-re. Ez már mikor volt? Én nem látom, mit írnak. Akkor most a Fish fog beszélni el. Ennyi volt mára. Köszönöm, megnéztétek a videót. Sziasztok!